296 GTS Ferrari van a műhelyünkben. Egy újabb olasz csodát hoztunk el nektek, tartsatok velünk! Az autónak a tisztítása készen van, behoztuk a műhelybe, fel is emeltük. Nem egy szokványos piros Ferrari mellettünk, hanem egy Grigio Scuro fantázia névre hallgató sötét szürke fényezést kapott ez a pontos modell. Nem egy szokványos méretekkel és lóerővel rendelkezik az autó. Ez egy 3 liter V6 biturbo hibrid hajtásrendszert kapott, aminek az összteljesítménye kizárólag hátsó keréken 830 lóerőt tud. És a villanyos hajtás, vagy a villanyhajtás, ami ugye megtalált ez az úgymond hibrid hajtás, ami van benne, ez kizárólag szintén csak a hátsó kerekeket hajtja, és a váltó és a motor közé rakták be a tervezők. Azért arra kíváncsiak lennénk, hogy ezt az autót azért milyen vezetni, mert azért hátsó keréken 2.9-es 0-100-zal, mondjuk a 305-35-20-as kerekeken mondjuk megértem, hogy ezt le tudja odarakni. Ezen felül pedig a fékek, amik engem úgymond személy szerint megfogtak. 398 mm-es karbonkerámia fékek vannak rajta elől, 6 dugós Brembókkal, hátul pedig 360 mm 4 dugós Brembo fékekkel, szintén karbonkerámiával. És meg is érkeztünk az autó belsejébe, amihez a szép, sötét szürke színhez sárga bőrbelsőt választottak. A temérdek karbon mellett fontos megemlíteni, hogy gyári karbonüléseket is kapott az autó, így teljesen feltéve az íre a pontot. Design szempontból azt lehet mondani, hogy nagyon ott van az autónak mind a minősége, a kézzel varrott sárga hímzések, valamint még itt, hogyha megnézzük, a napellenzőnél is láthatjuk, hogy kézzel varrott minden. Itt, valamint még a tető is mindenhol alcantara. Úgy gondolom, hogy ez egy tényleg minőségien összerakott beltér. És ahogy a Máté az előbb beszélt a beltérről, még annyi kiegészítés, hogy nem csak egy, hanem 2 kijelző van az autóban, hogy utasként is lássuk azt, amikor elérjük a végsebességet, a 330-at, mert szerintem azért egy ilyen autót elég sűrűn eléri a 330. És hogyha már a 3 liter biturbo hibrid hajtásnál járunk, felnyitottuk a kis ablakot, így egy picit betekintést tudunk nyerni a motortérben. Hát látszanak a kábelek és a 2 kis csiga a motortérben, úgyhogy ez egy kicsit érdekes. Észrevettük, hogy az autót sajnos vagy nem sajnos, de polírozták, és az élekben szintén benne hagyták a polírpasztát, amit elég sűrűn látunk és találunk autóknál, amik hozzánk érkeznek. Ezeket el fogjuk távolítani, hiszen így nem tudjuk rá felhelyezni a fóliát. Az autó azért lett fölemelve, mert a felniket le fogjuk róla szedni, hiába karbonkerámia a fék rajta, ami amúgy nem porol. Ettől függetlenül az ügyfél szeretné, hogy lekerámiázzuk a felniket is, ezért le kell róla szedni, azt újra fogjuk tisztítani és zsírtalanítani, hogyha kell polírozni, és akkor a végén kap egy kerámia bevonatot. Ezen felül még megbeszéltük az ügyféllel, hogy nyilván a nagysebesség miatt fontos, hogy telepítsünk a szélvédőre is egy fóliát, ami megóvja gyakorlatilag ettől a sok utca piszkától, valamint kavicsoktól az autónak a szélvédőjét, hiszen elég költséges lehet egy ilyen szélvédőnek a cseréje, valamint azért nem örül senki, hogyha szélvédőt kell cserélni, az autó nem lesz már ugyanolyan, mint előtte volt újkorában. Ezen felül pedig természetesen az egész autó kap egy teljes kővédőfóliázást, amelyet az elejétől a végéig be fogunk teljesen csomagolni, előre vágott sablonokból fogjuk csomagolni az autót, ahogy minden autót, ami nálunk elkészül. Utána pedig a beltérben lesz még egy-két érdekesség, értelemszerűen ki fogjuk tisztani a belteret, amit eddig belepiszkoltak, hogyha szabad így mondani, ebben a pár kilométer, ameddig ideért hozzánk az autó, illetve külön kérés volt még, hogy a sárga bőröket impregnáljuk le, hogy könnyebben lehessen későbbiekben tisztítani is. Miután kikasíroztuk a felületet, mindig át szoktuk törölni, hogy megnézzük, hogy nem maradt víz a fólia alatt, és hogyha nem, akkor kezdjük el a széleket megvágni. Közben Balázs vágja a fóliát, én elkezdem kimosni a szélekből és a sampont, hogy biztosan nem maradjon semmi folt alatt, amikor behajtjuk majd a képtető alá az éleket.
gyakori kérdés szokott lenni, hogy milyen garancia van és hány év garanciát vállal a gyártó fóliára, úgyhogy ezt szeretnénk erre egy kicsit és röviden beszélni. Fontos megmondani, hogy kétfajta fóliában is dolgozunk, ebben az esetben Skyfoil telepítettünk, itt 7 évet vállal a gyártó. Telepítésen nyilván mi várjuk a garanciát, bármi olyan esetleges későbbiekben, akár egy picit feljön valahol a fólia, azt mi orvosoljuk, adott esetben cseréljük az említett elemet. A fóliáink hőhatására öngyógyulóak, valamint kerámiavonattal vannak ellátva, és így érkeznek már a gyártótól. Nagyon sűrűn szoktunk olyannal találkozni, hogy úgy jönnek vissza hozzánk ügyfelek, hogy egy mosóban nem szakszerűen, nem elég távolról mosták le az autót, vagy alámostak a fóliának. Ezekben az esetekben nyilván sajnálatos módon mi nem tudjuk vállalni a garanciát, hiszen nem mi mostunk alá, illetve nem is az ügyfélnek a hibája, ez mindig egy ilyen kellemetlen szituáció. Próbálunk olyankor tompítani, enyhíteni a dolgon, hogy neki is és nekünk is kevésbé fájjon, de ezekre mindenféleképpen oda kell figyelni, hogy ha a fóliázó van az autónk, legyen az wrapfólia, kővédőfólia, mindig jelezzük a mosónak előre, hogy távolról mossák az autót, hiszen nagyon könnyű relatív megszedni egy nagyon forró felületű fóliát, mert olyankor maga az anyag is el van lágyulva, és a széleknél egy magas nyomású 120-130 báros magas nyomásúval simán alá tudnak sajnos mosni, vagy megszakítják a felületet. Sok esetben is úgy kell kezelni, mint hogyha egy normális fényezés lenne. Amikor az autópályáról megérkeztünk és időnk engedi, akkor öblítsük le az autót, hogyha nem tűz a nap, hanem este érkezünk, vagy már a naplemente után, illetve próbáljuk meg azért havonta egyszer minimum lemosatni az autót, hogy maga a coating réteg, ugye ez a kerámia réteg is megmaradjon rajta, és hosszú távú legyen. Az öngyógyuló részéről pedig szerintem annyit érdemes elmondani, hogy ezek nem azt jelentik, hogy szakadás után is ez össze fog forni, hanem értelemszerűen szakadáspontig tudja ezt a fólia. Ebbe beletartozik mondjuk, hogyha meghúzzák egy kulccsal, és nem szakadt át a felület, nagyon sok esetben amúgy észrevettük mi is, hogy hőpisztollyal át lehet melegíteni, otthoni technikával, hajszárítóval szokták átmelegíteni, illetve madárpiszok és bogármarásokat is nagyon sok esetben ki tudja magából úgymond így dobni a felület, ahhoz pedig elég csak nagyjából így a napon állni egy jó pár órát, vagy pedig szintén otthoni technikával, hajszárítóval szépen átmelegíteni, és akkor az így elmúlik róla. Mai napon az utolsó elem, amit fel fogunk rakni, az ez a vezető oldali ajtó, hiszen egy kicsit később tudtunk neki kezdeni, illetve az autó is késett reggel, holnap pedig folytatjuk, holnap egy kicsit pörgősebb nap lesz, reméljük, hogy a 3/4-ét fel is tudjuk rakni, és a harmadik napon pedig szerintem a lökhárítók fognak maradni melegítések, és akkor már csak ilyen kis finomítások lesznek. Nagyjából 3 nap lesz becsomagolni. Nyilván tudjuk, meg lehet csinálni ezt egy nap alatt máshol, mi nem szeretnénk ezt az autót sem, és semmelyik másikat sem összecsapni, úgyhogy erre inkább rászántuk a teljes 3 napunkat, és akkor próbálunk minél precízebb munkát kiadni a kezünk közül, ahol minden egyes autónál is így van. Fontos, hogy az elem zsírtalanítása után felfújjuk samponos vagy adott vegyszeres vízzel, amit használunk, és utána eltávolítsuk ezt egy ilyen lehúzó segítségével, vagy minimalizáljuk azt, hogy a fólia alá por kerüljön. Ezt az elejét. Élekből folyamatosan mossuk ki a sampont, hogy elérjük a maximális tapadásunkat, ne legyen alatta vízbuborék, illetve levegőbuborék sem. Folytatjuk tovább az autónak a többi részét. Mint láthatjátok, a lökhárító nem egy egyszerű forma egy Ferrarinál, hiszen nagyon domború és rengeteg él van benne. Az autót lejjebb engedtük, a tetőrész már készen van, most folytattuk az első lökhárítót, most fogjuk folytatni a hátsót, utána már csak a jobb hátsó és a bal hátsó sárvédővel fogjuk folytatni, illetve a kisebb elemeket fogjuk felrakni, mint például tükrök.
hogyha mindezzel meg vagyunk, már csak a kerekeket fogjuk leszedni és lekerámiázni. Elkészültünk a Ferrarival, amit láthatjátok, a 8000 euró feláras fényezést megóvtuk most már, vagyis meg van óvva a külső behatásoktól, mind fizikai, mind kémiaitól. Az autót értelemszerűen az elejétől a végéig teljesen behúztuk fóliával, beleértve az alsó splitter részt, a tetőrészt, az első szélvédőt. Azt is tegnap éjszaka már letelepítettük rá, hogy mára teljesen megszáradjon. Ezen felül leszettük róla ugye a kerekeket, le lettek zsírtalanítva, minimálisan lett rajta egy-két polírozási spotolás megcsinálva, utána pedig ajándékba lekerámiáztuk a féknyeregeket is, hogy teljes legyen a szett, úgymond az autó alatt, tisztítás szempontjából. Gyönyörű szép lett a beltér, ki lett takarítva, az üléseket leimpregnáltuk, innentől kezdve a tisztítási része is sokkal egyszerűbb lesz az ügyfélnek, illetve nem nagyon fogja megfogni a farmer, hogyha beleül majd ebbe a gyönyörű sárga beltérbe. Mátéval a munka közben arról beszélgettünk, hogy egy ilyen Ferrarinál is lehet észrevenni hibákat. Szerintünk ez se úgy gurult le a gyártósorral, ahogy kellett volna, de részletekben nem szeretnénk már belemenni. Tetszett nektek ez a videó, nyomjatok egy lájkot, kövessetek be minket, mivel még sok hasonló autó van a várólistánkon. Sziasztok! Sziasztok.